Palettával beszélünk itt a heti Máza Szlalom bajnokság 8. fordulóján, a második gyorsasági után. Egy rövid értékelést eddig a versenyről, légy szíves. Hogy sikerült? Kurva jó a verseny, eddig nagyon jó. Szép az idő, jó minden, jó a társaság, drága a hell. Hogy sikerültek az autó beállításai? Kurva jól, füstöl az autó. Jó van, na. Amúgy nagyon jó, nagyon jó. Király. És a gumiválasztás, nem gumiztátok el magatokat? Dehogy nem, mi soha nem. Számoltatok ilyen időjárásra? Persze! Vidra Gábor kollégát idéz. Mindenféleképpen hoztunk téli kabátot, meg Ricsi hozott váltócipőt, tessék fölvenni ezt. Az kötelező váltócipőt. Igen, körülbelül ennyi. És akkor a pilótától is megkérdeznénk, hogy értékelje ő is pár szóval a saját teljesítményét, hogy... Ennyire magas nem vagyok. Vagy mégis, hogy pár szó van a versenyről, hogy... 110%-ot hozok, mint mindig. És látványosan autózik vagy Látványosan is nagyon gyors vagyok. Ennél jobb már nem igen lehet senki. És hogy sikerültek a beállítások? Az viszont nagyon rossz, és ennek ellenére ilyen jók vagyunk. Na mit hazudozok? Rendben van, köszönjük szépen. Életesek a beállítások, húzzá innen! Csapat technikusa, professzor Kolesznyikov Tamás. Úgy hallom, hogy kifejlesztették erre a Suzuki-ra az R3-as kittet, amit itt tesztelnek. Hogy sikerültek eddig a beállítások? Mit értett abból, amit kérdeztem? Sok mindent. Kezdjük ott, kínai nem vagyok, matekból buktam mind az állat, utálom a magyarokat. Nem szavaztam. Aha, itt a szám belül. Ez itt a Rally Kertész magazin. Hogy sikerült Koli ezt termelni, ezt a... Marihuánát? Marihuánát, szép ügyesen. De ezt nem büntetik, ez legális, igaz? Rendben van.